Sziasztok, én Szakanyi Milán vagyok, és a mai videóban szokatlan módon egy stúdiómonitorról fogok nektek beszélni pár percet. Ha érdekel titeket a téma, maradjatok velem, és intro helyett nézzünk is meg gyorsan egy unboxing videót. Na hát, ahogy láttátok, a Kali Audio IN5-ös hangfalat nézzük meg egy kicsit közelebbről. Ugye ez egy aktív 3 utas stúdiómonitor. A technikai részleteket rögtön ide is teszem nektek a Heatspace oldaláról. Ha gondoljátok, itt megállíthatjátok a videót, de be is linkelem nektek a leírásba a hangfalat, ott tudtok még tájékozódni róla bővebben is. Én nagyon szeretem az olyan gyártókat, akik jó ár-érték arányú termékeket forgalmaznak, ezért is volt számomra rögtön szimpatikus a Kali Audio. Érdemes megnézni a termékpalettájukat, mert vannak rendkívül érdekes megoldásaik. Visszatérve az IN5-re, az első benyomásom az volt, hogy hát ez a hangfal nem kicsi, pedig van ennek még egy nagyobb testvére, az IN8, de én, aki kis Genelec 80-20-as hangfalakon szocializálódtam, elsőre meglepődtem a hangfal méretén. Itt láthatjátok egymás mellett a két említett stúdiómonitort. A második benyomásom a hangfalról, amikor már meg is szólalt, az volt, hogy rendkívül kerek, dús hangja van, a középtartomány az kifejezetten tetszetős, viszont nekem személy szerint a mély tartomány volt az, ami igazán tetszett. A 80-20-asokban nyilván soha nem hallottam ilyen mély hangokat, viszont a magas frekvenciák azok kicsit visszafogottak, nem tolakodnak annyira előre, úgyhogy aki szereti az extra részletes magasakat, annak lehet, hogy egy icipici hiányérzete lesz, de azt tudja, hogy összességében egy rendkívül szerethető és jó hangú hangfalról beszélünk. Ha esetleg ilyen vagy hasonló eszköz beszerzését tervezed, mindenképpen ajánlom, hogy látogass el a Heatspace-be, ahol professzionális körülmények között meghallgathatod ezt is, meg egy csomó más hangfalat is, ott már úgyis hallani fogod, hogy neked melyik tetszik a legjobban. A hangfalnak vannak rendkívül felhasználóbarát megoldásai a testre szabhatóságot illetően, a hátoldalán láthatok különböző ábrákat, és ezek, valamint a kis dip switchek segítségével be tudjátok lőni a hangfalat a stúdiótok vagy szobátok adottságaihoz, így megteremtve a legoptimálisabb lehallgatást. Bemenetekben sem szűkölködik a hangfal, hiszen RCA, jack és XLR bemenetünk is van, úgyhogy ilyen szempontból is praktikus az eszköz. A szabványos tápkábel bemenet mellett található a főkapcsoló, a működés pedig elől egy apró kék LED jelzi. Csinálhatnék itt mindenféle hangtesztet a videóban, de úgy gondolom, hogy sokkal jobban jártok, hogyha inkább elmentek és meghallgatjátok élőben. Én azt mondom, hogy a szokásos mainstream gyártók mellett a Kali Audióra mindenképpen érdemes odafigyelni, hiszen még csak kb. 6 éve működik ez a cég, és már is világszerte forgalmazzák a hangfalaikat, úgyhogy én mindenképpen ajánlom, hogy próbáljátok ki őket. Nagyon köszi, hogy megnéztétek ezt a videót. Igaz, hogy én eddig a Music Mall csatornájára készítettem akusztikus gitár bemutatókat, de van egy pár téma, amiről ezen a csatornán is szívesen beszélnék, ilyen például az SE Electronics-szal való együttműködésem. Hogyha érdekelnek titeket hasonló témákban videók, akkor nyugodtan iratkozzatok fel a csatornára, valamint ha bármi kérdésetek vagy felvetésetek van, nyugodtan használjátok a komment szekciót. Ha pedig még be is lájkoljátok a videót, akkor aztán tényleg egy szavam nem lehet. Köszi a figyelmet, találkozunk egy következő videóban vagy egy koncerten. Sziasztok!